A karszalagunk már megvan, számunkra hivatalosan is elrajtolt a harmadik Sepsi Tabakó Fesztivál. Az eseményt korábban a Szentgyörgyi Dohánygyárban szervezték meg, idén teljesen új helyszínt kapott a fesztivál, a Sepsi Aréna melletti területet. Arra voltunk kíváncsiak, hogyan vélekednek erről a fiatalok, és hogy hogyan zárják Sepsi-Szentgyörgyön és környékén a nyarat. Hányadik tabakó fesztiválod? Háza? Nem tudom, ötödike? Három volt összesen. Akkor harmadik. Carlos Dreams miatt jöttünk. A legjobb, ami volt, tegnap az AVS volt, az volt a kedvencem. Ki miatt jöttetek? Egymás miatt. Nincs olyan előadó, nincs olyan fellépő, akit vártatok, AVS. Inna. Margaret Island. Ina, well, hello. Az AVS miatt jöttünk csak, úgyhogy csak ma leszünk itt, de az hozta szintet. Igazából a fellépők miért jöttünk, de ha itt vagyunk, akkor meghallgassuk Biolex-et, de ennyi. Én is kb. Így vagyok. Most leginkább Biolex és a Carlos Dreams. Inna miatt. Alex és Carlos Dreams, Margaret Island, mindenki. Gyereket, well, hello, mindenért jöttünk. Milyen az idei helyszín az eddigiekhez képest? Hát csalódtunk. A falunok. Amúgy menő, kicsivel kisebb, mint az eddigi volt szerintem. Tágasabb a hely mindenképp, és ilyen szempontból jobb is, meg több ember ráfér szerintem. Nem jártunk be még teljesen, de elég hangulatosnak tűnik. Hát nekem jobban tetszett az előző, szóval ez rosszabb, mint eddig volt szerintem. Azért, mert sokkal kisebb a terület is, és nehezebb eljutni oda. Nekem meg hiányzik a több színpad, mint ahogy volt a gyár területén. Szerintem nagyon jól kiállt minden alakítva, nekem teljes mértékben tetszik. Egy részből jobb, mert mivel aszfalt van, nincsen sár. Egy részből rosszabb, mert hozzám kicsit távolabb van. Nagyobb a terület. Mint fesztivál, hát egy nagyon fiatalos, nagyon rendezett fesztivál. A többihez képest nekem az a kedvencem. Hát igazából ez ilyen otthoniasabb talán kicsit, mert ilyen kisebb környezet van, nem annyira nagyon sok ember is, így egy ilyen kellemesebb érzés talán. A tudnám, mint csók a fülembe, bólik a jövelem szép a házban.